K plusz F. A keddi frissesség. Tartalom az innovatív játékokhoz. Minden, ami újszerű, minden, ami kicsit más, mint a megszokott. Gazdasági, stratégiai, vagy akár hibrid játékok kedden az Endruk City Life-on. K plusz F. Mert a világot a kísérletek viszik előre. Üdvözlet mindenkinek! Ez a Cliff Empire játék egy korábbi 2025. augusztusában készült felvételemből született, eredetileg élőben ment le a Twitch-en, most viszont úgy döntöttem, hogy feldolgozva több részben itt is megosztom veletek úgy, hogy nyugodtan követhetően egy-egy sziklára fókuszálva lehessen ezt végignézni, mert hogy sziklákon kell majd építkeznünk. Ez tehát nem egy kapkodós sorozat, itt minden döntés számít, az energia, az ellátás, a hibák és a kompromisszumok is. Ebben az első részben az alapokat rakjuk le az első sziklán, ha ez működik, akkor lehet tovább menni, ez tehát a Cliff Empire, induljon a függőjátszma, induljon a futurisztikus városépítés a sziklákon. Jó szórakozást hozzá! 2 hét után újból itt vagyunk, és most már érdekelt szinten van a Twitch, amit nagyon köszönök nektek, hogy sikerült ezt az eredményt elérni. Van, amikor nem gondoltam volna, hogy ez sikerülni fog, van, amikor már majdnem föladtam, és aztán végül a The Crust nevezetű játékkal sikerült elérni, úgyhogy innentől kezdve egy csodálatos hangulat jeleink is vannak, speciális hangulatjel. Egyet azért megmutatok, jó? Tehát van például egy ilyen kis városos hangulatjel, és akkor ezzel nyitnánk be a mai Twitch-et, ami egyébként egy teljesen új játék. Nekem azért tetszik nagyon ez a játék, mert olyan, mint a Frostpunk, viszont nem annyira horrorisztikus, tehát egyáltalán nem horrorisztikus, viszont túlélő játékról van szó, egy városépítő, futurisztikus városépítő játékról, ami pedig függő részeken, tehát ilyen függő sziklákon zajlik. Mindjárt meg is mutatom szerintem, és akkor kezdjünk bele. Jó, egy teljesen új játékba. Eddig 40 órát játszottam vele, 2019-es a játék, de történt egy grafikai ráncfelvarrása, úgyhogy szerintem egyébként ma is megállja a helyét a dolog. Ezeken a függő sziklákon kell tehát nekünk építkezni, és lehet egyébként ezt változtatni is, hogy milyen térképen vagyunk. Tehát nem akarom nagyon ellazázni a dolgot, nem fogok sandboxba játszani, mert az annyira nem lenne érdekes. A sandbox az azt jelenteni, hogy nincsenek katasztrófák, nem támadnak, mert hogy támadni és védekezni is kell majd, pontosabban védekezni, ezért azt gondolom, hogy akkor defaultból kezdjük el. A Tower Defense az már nagyon nehéz lenne, úgyhogy ez így teljesen jó, és nem lesz unlimited sem a pénzünk. Ezeket mind-mind be lehetne pipálni, de szerintem ez így teljesen jó lesz. És amit még lehet, most pauzáljuk egy kicsit a játékot, hogy generáljunk egy pályát. 3 darab ilyen függő szikla van, és ezen kell építkezni. Ez nekem most annyira nem tetszik, generáljunk egy másikat, vagy generáljunk egy olyat, ami esetleg úgy nagyobb. Ez már úgy jobban néz ki. Tutoriallal fogunk játszani, de, és ez eléggé fontos, a tutorial, köszönöm, jó, akkor ez lesz az, de a tutorial elmond bizonyos dolgokat, és bizonyos dolgokat pedig nem. Az épületeket, azokat itt tudjátok lehívni,
itt lesznek majd a különböző mutatószámok, amelyek a lakosság jólétét mutatják. Az első az lesz, hogy építsünk egy raktárat, egy storage, mert tulajdonképpen ez lesz a központi részünk, a központja az egésznek, és ez itt lesz az industry-nál. Ide szépen ezt lerakjuk, és large construction completed. Oké. Nos, itt vagyunk akkor az elején. Kapni fogunk különböző jutalmakat, amikor sikerül egy-egy küldetést teljesíteni, de igazából ez a pénz ez nem lesz annyira elég egy idő után. Az első dolog, hogy építsünk egy landing platformot, tehát a The Crust-tal ellentétben most rögtön már az elején embereket fogunk ide hozni, annak minden előnyével és hátrányával együtt. A hátránya nyilván az lesz, hogy zabálni fognak. 2 féle landing platform van. Én azért a drágábbat építem, mert a hely hiánya az igen aggasztó lesz egy idő után, és akkor már jobb, hogyha egy picikét több nyersanyagot áldozunk rá, viszont jobban fog az egész kinézni, és több hely lesz. Azt is érdemes egyébként megnézni már így rögtön az elején, hogy hol vannak a kapcsolódó sziklák, mert ezeket majd hidakkal össze lehet kapcsolni, nagyon látványos lesz, és éppen ezért neked úgy kell építkezni, hogy lehetőleg itt ezeket a részeket ne építsd el. Sajnos nem egérrel lehet ezt mozgatni, hanem az A, S, D és W gombokkal, úgyhogy majd így ezt meg fogjuk tudni oldani. Itt vannak a drónok, és a drónok pedig szépen behordják a nyersanyagot, és akkor ez el is készül. Természetesen lehet úgy is játszani, hogy te egyáltalán nincsenek nyersanyagaid, vagy csak nagyon kevés, de az halál. Szóval ez így elsőre jó lesz, és akkor azt is kéri még, hogy építsünk házat a bejövő emberkéknek. Építsünk házakat. Többfajta ház van, az alapház, a közép, illetve van ez a residential complex. Ebből építsünk először 2 szerintem, akár ide a raktár mellé is, és akkor ezt szépen gyorsan föl fogják nekünk építeni. És onnantól kezdve pedig itt lesz majd az űrhajó, ide fog érkezni, és itt fognak majd bejönni az emberkék. Most ezek meg elkészültek, megkapjuk a 250 pénzecskét, és az a feladat, hogy 15 embert beszállásoljunk, de ez tulajdonképpen automatikus. Annyira kell csak figyelni, hogy itt legyen elegendő uránium, egy idő után majd ez is hiányzik lesz. Most én a tutorialt fogom követni, de azért 1-2 dolgot nem mond el a tutorial. Itt tudjuk a játék sebességét állítani. Tehát ez mindenképpen azért egy fontos dolog lesz. Most, hogy itt vannak az emberkék, ők azt mondja, hogy csináljunk energiatöbbletet, tehát építsünk még erőműveket. Az erőművek közül több féléből lehet választani. Az első, ami mindenképpen kelleni fog, az a naperőmű. A naperőművet azt nyugodtan ki tudjuk pakolni mondjuk ide. De az már egy tapasztalat, hogy nem lesz elég az, hogyha csak naperőművünk van, mert egy idő után itt bizony sötét is lesz, és hát a sötétben milyen nagyon meglepő, nem fognak a naperőművek töltődni, úgyhogy én rögtön az elején most már építek szélerőművet is. Ami legalább arra jó lesz, hogy nem fog majd kifogyni az energia. Ezt most itt sikerült megoldani, és még azt is kéri, hogy építsünk akkumulátor üzemet. A battery az itt van a battery station. Az akkumulátor majd elég sok mindenhez fog kelleni. Igen, akkor így is lehet, bocs, a dolgot, hogyha lenyomjátok a bal egérgombot, akkor így is lehet.
ezt tolni. Szépen föltöltődik, mi is ezt pörgethetjük, drónok ide jönnek, és itt látszik, hogy 3 munkanélkülünk van, 15 ember és 26 szálláshely. Egyszerre 15-en tudnak jönni egyébként egy ilyen kapszulával. Apati, miért nem mentetek még be? Az olyan jó lenne, hogyha bemennétek. Most itt elkezdett már jönni az akkumulátor, így egyszerűen megfogalmazva elkezdtünk akkumulátort termelni, ugye föltöltődik azáltal, hogy energia többlet van. Az elején még ez nagyon egyszerű lesz, mert most 5 energiára van szükségünk, és 38 az, ami a rendelkezésünkre áll, de egy idő után már nem lesz olyan egyszerű ez a történet. Ja, és akkor most értettem meg, hogy itt mi van. Tehát ők arra várnak, hogy beszállásolják őket, csak ugye az a probléma, hogy még 15 ember kéne, hogy bejöjjön, és nekünk csak 12 áll a rendelkezésünkre. Nem baj, akkor tolunk egy ilyen upgrade-et, és akkor innentől kezdve már itt vannak az emberek, és nézzük akkor ezt a Water Extraction Station-t, mert hogy vizet is kéne termelni, ez itt lesz a foodnál. Igen. Ez is természetesen jó nagy, de egy idő után majd lehet függő épületeket is építeni, amikkel majd akár ide is tudunk építkezni, de ez még jó sokára lesz, és ráadásul ezért meg is kell küzdeni. Majd azt mondom, hogy hogyan. Most jött még 15 ember, egyébként már rögtön jó sokan vagyunk. És amit én már rögtön elkövetnék, mert úgyis a későbbiekben fog kelleni, ez egy matter mine. A matter az ez ittene, ez az alapnyersanyag, ez az, amire majd nekünk koncentrálni kell. Mert hogyha ez kifogy, akkor gyakorlatilag minden építkezés leáll, illetve nagyon sok mindent ebből a matterből, ebből az alapnyersanyagból fognak előállítani. Itt most ugye jön már a víz is, itt vannak különböző upgrade-elési lehetőségek, ezek szerintem eléggé jók, csak persze pénzbe kerül mindegyik. Ezzel például azt lehetne elérni, hogy nem kellenek a drónok ahhoz, hogy beszállítsák a vizet, ezzel egyel többet lehet termelni, ezzel pedig nagyon egyszerűen csak 2-vel több munkahelyet adunk, ezek nem tudom, hogy mi értelme van, de gondolom az, hogy gyorsabban termelődik akkor a víz, és nem lesz probléma a környezetszennyezéssel sem. Jó, etessük a jó népet, építsünk crabfieldeket. Többfajta crabfield van ez a nyitott, és van a zárt. Ha azt nézzük meg, ehhez igaz, hogy matter kell, de én már tudom, hogy lesz majd olyan küldetés, ahol majd nem fogjuk tudni használni ezeket a nyitott crabfieldeket. Most még egyébként jó lesz, mert sokkal kevesebb nyersanyag, de a későbbiekben majd azért gondolni kell arra, hogy legyen zárt ilyen üvegház. Hát ez tulajdonképpen üvegház, sőt, akár majd a víz alá is lehet ezeket tolni. Egy ilyen Mattermind-t azt már építettünk, egyébként kelleni fog majd még egy, az szinte biztos, mert hogy ez nagyon gyorsan fog fogyni ez a nyersanyag. Úgyhogy ez mindennek az alapja, illetve a víz és a kenyér. És van még egy pár nyersanyag, de nem olyan nagyon sok, viszont ezekre is éppen elég lesz figyelni. Jó, ha most én ide 7-et betolok nekik, akkor pont 25, akkor pont 40-en vagyunk. Jó, ezt itt szépen. Igen, ez nagyon szép egyébként. Hát zene az csak néha van. Ez most egy ilyen. Igen. Ez mondjuk a nap felkelte, amit most küldtem. Akkor most arra várnánk, hogy jöjjenek az emberek, 25, ja, vagy még nincsen elég lakás. Lehet ilyen nagyobbat is építeni, vagy lehet akár ilyeneket is építeni.
Manor House, egyébként ez nem sok, sőt, van ez a cottage is, ami meg nem kerül semmibe, az ökoház az így kicsit sokba kerül. Jó, nézzük meg ezt, mert ez egy kicsit az esztétikumhoz is hozzá fog ám járulni. Na, most hallatszik a zene. Tök kellemes, ilyen futurisztikus, chilles a történet. Most megérkeztek az új emberkék, 60 embert tudunk elszállásolni, 30-an vannak, és hát elvileg mindjárt megérkeznek. Itt vannak, igen. Nézzük akkor a következőt. Azt kéri, hogy építsünk egy Town Square-t. Ez itt lesz a biznisznél, azért, mert ezzel már pénzt is lehet termelni. Pontosan mondjuk ide tudnánk lerakni, vagy ide, ez jó itt nekünk. És akkor víz kell hozzá, meg metals. És a mettalsből most vagy azt csinálom, hogy ezt kibővítem, de az nem fog túl jót tenni a környezetnek, bár az is igaz, hogyha megépítek még egyet, akkor az -5-ös, tehát igazából mindegy. Ezzel még mindig jobban járunk. Oké, akkor ezt fogjuk tudni letolni. Itt ezt a debris-t tudná termelni, ez a debris, ez tulajdonképpen olyan salakanyag, mint amit a The Crustban is láthattatok. Na és így imádom, tehát, és így baromi jól néz ki ez, tehát ez így nagyon pöpec, így ilyenkor este szerintem, így ez gyönyörű. Építsünk egy Maintenance Center-t is. A Maintenance Center az arra fog kelleni, hogy ne legyen probléma a különböző épületek karbantartásával. Talán ide tolnám be, itt nem látok más cliffet egyelőre, és az egy jó kérdés, ugye ehhez kell battery, kell metals, és kell engine. Hú, a Let's Cool, pedig a Let's Cool-al szerintem egy kicsit így azt szerintem, hogy keveseknek tetszett, de én is imádom, tehát, hogy nagyon jó az, meg hát persze, ugye tanár is vagyok, tehát egy civilben, úgyhogy szerintem egy abszolút jó, de igen, jó, hát akkor sok mindent fogyasztasz. Na jó, akkor viszont most megkérdezem, volt olyan játék, ami viszont nem tetszett? Most így ne csak a pozitívat nézzük, hanem hogy volt olyan, ami esetleg nem tetszett, ami így kifejezetten, hogy hát ez nem az enyém. Ezt megépítettük, már látszik egyébként, hogy vannak problémák, de még plusz 24-es a lakosságnak a kedve. Most a következő feladat az lenne, hogy építsünk egy 3D gyárat, ezt a 3D Printing Facility-t, ez jó nagy, úgyhogy ezt így ide kéne, csak ugye nem akarjuk elépíteni a hídnak a helyét, mert ide majd egy nagyon szép hidat fogunk tudni építeni. A 3D Factory az azért lesz jó, mert ezzel tudjuk majd kiszolgálni a lakosságnak ezen irányú igényét. 3 dologra van igényük. Jaj, ezt tudtam, igen. Tehát a vámpíros, ezt így valahogy így mondtam volna, hogy a Blood Bar Tycoon, a vámpíros az nagyon megosztó volt. Tehát szerintem nem is sokan nézték, de ott tényleg kaptam dislike-okat, tehát így, igen. Olyan volt, hogy ott sejtettem, hogy ott feszegetem a határokat, és ráadásul 4 rész is lement belőle. Igen. Pedig ugye sokan szeretik a horrorfilmeket, de nekem is azért volt egy ilyen rossz érzésem utána. Na, itt van ez a 3D-s Factory, és akkor itt az lenne a feladat, hogy 2-t kell kiválasztanunk nekünk, ugye 4 dolgot lehet előállítani, motort, ezeket a háztartási gépeket, a bútorokat, illetve a gadgetet, ami tulajdonképpen az ékszer. Kezdjük azzal, egyébként mondja is, hogy mit, hogy akkor az engine-t és a furniture-t toljuk ide be, többet nem enged. Egyelőre. És szerintem én már is letolok még egy Mattermind-t, mert ez kelleni fog. Azért, mert jobb, hogyha most
gondolunk erre, mint hogyha később fog kifogyni. Ez itt megtelt, ezzel semmi probléma nincsen, majd a vizet adott esetben értékesíteni is tudjuk. Azzal nincsen gond, hogyha valami megtelik, csak nem termelnek tovább, ekkor, hogyha mondjuk munkaerő hiány lenne, akkor így le tudod zárni, és ennyi. Illetve természetesen itt lehet az épületeknek prioritást is adni, ez már tulajdonképpen a megszokott. Itt munkába állnak, lehet, hogy majd ezt is ki lehet bővíteni, 9011, csak azért nem akarnám, mert akkor viszont elszennyeznénk a környezetet, az meg nem biztos, hogy hiányozna. Na, pörgessük föl a dolgokat. Most még az elején tök békés a játék, tehát még hogyha csak naperőművem lenne, akkor is rendben lenne ez a dolog, tehát nem lenne azzal gond, hogy nincsen elég energia, de utána majd be fog ez durvulni, és akkor nagyon jó lesz, hogy nem csak naperőmű van, hanem szélerőmű is. Egyébként van olyan küldetés is a játékban, amikor a szél erőművek teljesen leállnak, mert hogy a szél leáll, és ez még csak a legenyhébb természeti katasztrófa, hát meglátjuk, hogy eljutunk-e ma a természeti katasztrófáig, hogy ilyet is lássunk. A különböző természeti katasztrófákkal lehet majd ezeket a kis jelvényeket megszerezni. Ez persze mással is, de azzal, hogyha túléled a természeti katasztrófát, majd azzal lehet ilyen jelvényeket szerezni. Következő a kereskedelem. A kereskedelem az nagyon egyszerűen fog működni, építeni kell egy ilyen trading portalt. Ezt is lehetne, ez kicsit profibb, de ehhez már uránium kell, és az uránium meg ahhoz is kell, hogy ide jöjjenek az emberkék. Ez tök látványos lesz, csak sajna ez is borzasztóan nagy. Mondjuk be tudjuk építeni, mivel lehet ezt forgatni? Várj, ja, elvel meg Q-val. Mondjuk úgy, hát ide mellé. És akkor az lesz a feladat, hogy 50 darab pénzt, 50 pénzt szerezzünk a kereskedelem nyomán. Easy. Különösen azért, mert most van víz is, azt lehet értékesíteni. Na, így néz ki a kereskedelem, és akkor itt lehet ezt beállítani. Például azt mondom, hogy itt a kenyér, 7-et lehet érte. Azt hiszem, hogy 6 ér veszik, és 7 ér adják. Igen. Ezt meg 8 ért veszik, és 5 ért adják. Na, mindjárt meglátjuk. Körülbelül így, jó? Azt mondom, hogy ha 60 felett vagy, akkor adjál el belőle. Ez úgy működik gyakorlatilag, mint az annóban, közben egyébként már itt ezek is elég jól bejöttek, itt is azt mondom, ha 30 felett vagy, akkor el tudsz adni belőle. Jó, 8 ér fogják megvenni a vizet, és 5 ért adják. Úgy tűnik, hogy a vételi ár az általában alacsonyabb, mint az eladási ár, de nem mindig. A víz esetében például nem. Következőképpen fog kinézni ez a dolog, megvárjuk a reggelt, és megérkezik ez a trading platform, és ide beszállítják a felesleges cuccokat, illetve amire azt mondtam, hogy szállítsák be, és akkor nagyon gyorsan meg is van ez a küldetés, ennyi. Következő, mert most már több mindenre kell gondolni. Egy dolog egyébként, amit viszont át kéne nekem állítani, ez most már van elegendő engine, az engine-t kilőjük, és először akkor nem furniture-t, hanem háztartási gépeket, utána pedig majd jöhetnek a gadgetek is. Itt lehet látni, hogy mennyire elégedettek az adott mutatószámmal. Most például az a játéknak a kérése, hogy legyen ilyen saláta farm, ahol salátát tudunk termeszteni, de szerintem ez teljesen jól el fog férni. Az a vicces, hogy van 4 darab házunk, és egészen jól elműködgetünk, bár mondjuk szeretnének még 15-en ide jönni. Az szerintem nagyon fontos ebben a játékban, hogy próbálj meg lassan terjeszkedni.
és ezt lehetőleg kerüld el, hogy fölpörgeted a játékot. Egészen egyszerűen azért nem, mert ezek a dolgok folyamatosan fogynak, és hogyha te fölpörgeted a játékot, akkor gyorsabban fog fogyni, és különösen akkor, amikor már máshol kell majd építkezni, tehát például, hogyha átmegyünk a szomszédos obeliszkre, ahol még most nincsen semmi, de előbb-utóbb majd lesz, amikor majd itt kell építkezni, akkor tök jó, hogy te itt építkezel, de közben pedig itt szimultán megy a játék. Tehát nem olyan nagyon egyszerű, és azt hiszem, hogy a végén már ilyen 5 vagy 6 vagy még több cliffről kell gondoskodni. Jó, most ezt föl fogják építeni. A kérdés az, hogy van-e sali, de úgy látom, hogy van egyébként, mert ezeket így mind megkaptuk előre. Tehát egy ilyen storage az ennyivel indul, amikor ezt lerakod. 54 darab munkahely van, 60-an laknak itt, és kell még egy ilyen farmát is építeni. Gyógyszertár, itt van. Jó, az nem is kerül olyan sokba. Ide betoljuk, és nekem most eléggé tetszenek ezek a kicsi házak, nem is kell olyan nagyon nagyba gondolkodni, jöhet akár ez a Manor House is, 10-en el fognak férni, és itt mondom el, hogy természetesen köszönöm szépen, hogyha előfizettek a csatornára, hiszen most már van egy ilyen lehetőség is, van mire költeni, mert például, ha azt mondom, hogy egy CapCut-nak az éves előfizetése is közel 50 000 forint, hogy aztán színvonalas videókat lehessen csinálni, akkor szerintem értitek, hogy azért nem egy olcsó dolog ez a videózás. Menjünk tovább. Repülőteret kell építeni. A repülőtér az nem arra lesz nekünk jó, hogy emberek tudnak idejönni, mert hiszen azok a kapszulával fognak idejönni. Sajnos nagyon drága is egyébként, hanem itt fogunk tudni majd drónokat gyártani. Egyébként lehet ilyen utakat is lerakni, ha az ember akar, némi akkumulátorba kerül, de akkor rakjunk le egy párat, ilyen gyalogutat, hogy azért mégiscsak normálisabban nézzen ki a dolog. Egyébként ez úgy fog kinézni, hogy amikor megépíted, akkor nem veszi el a pénzt, ezt a kriptovalutát, hanem majd csak akkor, tehát amikor lerakod az épületet, akkor nem veszi el a pénzt, hanem majd csak akkor, amikor te ezt már fölépítetted, és hogyha túl sok mindent építesz egyszerre, akkor azért lehetnek kínos meglepik. Batteryből mennyi van? Battery, hát van egyébként. Fölvesszük 40-re. Sőt, nem is kell ezt nekünk most már adni. Mert szerintem most batteryt azt nem termelünk. Igen, mert ezt kilőttem. Mi volt a furniture? Nem. A battery az, bocs, az itt van. Az itt van, csak kicsit lassan termeljük ezt a dolgot. Kell még 10 darab matter. It does matter. Már legalábbis számít. Fölépült a repülőtér, és most az lenne a feladat, hogy teherszállító drónokat kell csinálni. Különböző drónokat lehet, tehát itt van a személyszállító drón, a teherszállító drón. Ezek a teherszállító drónok, amiket itt láthattok, mondjuk egy 2-t letolunk így az elején, és akkor szerintem ilyen engine is kelleni fog, de úgy látom, hogy ebből van. Fú, most batteryből nincsen, az viszont cumancs. Akkor battery consumption 30, energy required. Igen, mert hogy ez azáltal fog töltődni, hogy mennyi energiánk van. Akkor viszont kéne építeni még. Az a nagyon rossz hírem van, hogy ide még esetleg. Igen, csak mindig ez a baj, hogy nagyon nagy helyet fog elfoglalni, de akkor ezt így megpróbáljuk így kimaxolni. És ez egyébként itt jól néz ki, pontosabban csak jól néznek ki, mert igen, ilyen kis promenade, de az ilyen csálé, hé. Okay. 71 helyünk van,
munkahelyünk, és 15-en akarnak bejönni. Mindig 15-en akarnak bejönni, tehát annyi épületet kell mindig fölépíteni, amennyit az ember szeretne. Akár ilyen medium residence-t is lehet építeni, de ezzel azért vigyáznék, mert akkor nagyon sokan fognak itt bezuhanni, ami nem hiányzik most még. Ez itt nem annyira tetszik nekem, itt ezt le lehet rombolni. És ugye jó pedestrians, itt nehogy az airportot romboljam le, mert akkor hülyét kapok. Oké. Jó. Ezt itt eltakarították, majd akkor ide kitalálok valami mást. 72 helyünk van. Ha ez fölépül, már pedig ez mindjárt föl fog épülni, akkor az 80, és vannak 70-en, akkor még kell egyet ebből letolni. És akkor ez már legyen rendes house. Mert ugye jók ezek a manor house-ok, jól néznek ki, csak nem túl sok embert lehet benne elhelyezni. Márpedig a helyhiány ebben a játékban az azért egy elég kritikus dolog, akárhogyan is nézzük. Egy drónunk már van, és jöhet a többi is. Már ez is megvan. De itt te miért nem termelsz? Ja, azért nem termel, mert hogy nincsen elegendő energia. Hát, hogy akkor majd még naperőművet is kell építeni. Kezdődnek a problémák. Jó, most már furniture-ből jók vagyunk, termeljünk még gadgetet, hogy jobb legyen mindenkinek a kedve. Ez föl fog jönni, és akkor ezzel is meg vagyunk, és nagyjából már a pénznek a felét el is költöttük. Ez azért jó, mert egy pici pénz mindig jön be, egy nagyon pici. Ez megvan. Most ez tulajdonképpen egy új gyakorlat, ez a küldetés, amit már mutattam, csináld meg kétszer, ingyen szerzett 50 pénz. Következő feladat, az esztétikát kéne fejleszteni, nagyon jó kis épületek vannak erre, méghozzá itt van az esztétikum, kicsi kert, normál kert, nagy kert, hát van ilyen is, de hát ezt az építse meg, akinek 8 anyja van, úgyhogy talán úgy kéne akkor ezt megcsinálni, hogy ide beépítünk egy ilyen small gardent, és utána majd meglátjuk. Most tudnak még jönni az emberkék. Mi a helyzet a battery-vel? Furba vagyunk batteryből? Vagy miért nem termeltek? 14, igen, 14 darab van, az oké, végül is. Ja, és lehet ilyen personal drónokat is készíteni. A personal drone az arra lesz jó, hogy tudnak vele közlekedni városon belül. Így néz ki a kicsi kert. Little Garden, My Little Garden. Illetve van még itt ez a nagyobb park, de lehet, hogy akkor már folytatnám ezt a vonalat. Próbáljuk meg ezt így. És akkor kihagyok neki helyet, hát ha így jó lesz. És ez nem adott hozzá az esztétikumhoz, pedig itt van belül. Na jó, akkor valószínűleg, hogy tényleg egy normál park kell ide. De ide pont elfér. Na, azért ez így pöpec. Következő, most éppen nagyon-nagyon boldogok, szerencsére, építsünk városházát. A városháza az itt található, hát sajnos 800 pénzbe kerül, és pont nem fog ide férni. De majd lehet pénzt szerezni, méghozzá majd innét az irodákból, bankokból, illetve itt lesz majd ez a market is, amiből lehet pénzt szerezni. Ebből egyébként viszonylag sok pénzt lehet, csak ugye ehhez víz is kell, meg saláta is, de annyira kevésbe kerül, hogy én ezt most ide le fogom rakni, majd legfeljebb leromboljuk, hogyha úgy van. Arra nagyon figyeljél a játékban, hogy ne építsél egyszerre túl sok épületet,
de talán ezt a városépítőknél már el se kell mondani. Na most lehet, hogy ezt ide rossz helyre építettem, mert akkor ezt meg fogom szívni, de majd meglátjuk. Tehát ide fognak behordani kaját, ide fognak behordani vizet, és ide fognak behordani salátát. Elvileg mindegyikből van is. Igen, ha jól látom, mindegyikből van, és akkor innentől kezdve ez itt szépen egy passzív jövedelmet fog eredményezni, nem olyan nagyon gyorsan jön, de azért a 28 pénz az azért mégiscsak valami, és itt van a másik passzív jövedelmünk, ez már sokkal gyorsabban jön. Ez volt tehát a Cliff Empire első része, folytatása következik, ahol újabb sziklán fogunk terjeszkedni, valamint jönnek az első természeti katasztrófák is. Várlak benneteket akkor is. Ez volt a mai keddi frissesség. Ha tetszett ez a tartalom, ne feledkezz el feliratkozni a csatornára. Köszönöm a figyelmedet!